Most magát nyomja, de nem engedi el. Hoppá, rájött. Ha az igazgatósággal harcolnánk, azok is ezt elfogadom. De most a saját rohadt szakszervezeti vezetői kényszerítenek arra, hogy elfogadjunk egy ilyen megalázó szerződést. Nézzék! Mindenki tudja, hogy ők a maffia emberek, és így van ez, amit Csak a segge van az asztalon. viszont. Most pintéros masszere irányzak a vendeleimre. Nos, ez mindenképpen a Hobbs, továbbá a ritózerések is. Hogy van? Jó, hogy eljött. Robert, üdvözlöm, Neil vagyok. Hobbs és Rico együtt? Oh, baby, még. Úgy látom, jól jönne egy munkajogi ügyvéd. Miről van szó?